Sziasztok, kedves nézők! Én nem a krovával, tehát a rasnis kulcssal szoktam meglazítani a kereket, hanem mindig a lazításhoz, használom magát a toldószárat, és mivel ebbe a készletbe csak egy ilyen kis rövidke van, ezt úgy oldom meg, hogy van egy ilyen hosszú, van egy ilyen toldás, van ez a hosszú anya, vagy ez a kulcs, ezt rádugom ide, egy kicsit lötyög, de már ez a 10-15 centi meghosszabbítás az már pont elég arra, hogy meginduljanak a csavarok. Persze nem így, mert ezeket én már meglazítottam előre, de ha nincs elég erőd, vagy éppen nincsen helyed, akkor nem kell rugdosni, hanem egy ilyennel szépen meg lehet lazítani, és akkor pont annyit nyertek, hogy nem kell szétszaggatni. És ugye a T-kulcs, vagy a hagyományos kulcsokhoz képest is, amelyik nem széthúzható, azokhoz képest, látjátok, egy ekkora toldást lehet rátenni, és azt higgyétek el, az majdnem megduplázza az erőtöket, úgyhogy ezeket érdemes használni. Én ezt szoktam még csinálni. A Kingtoni krovának se szoktam a hajtókarját ilyen dolgoknál használni, mert nem lehet tudni, hogy mennyire van berohadva, vagy éppen mennyire van megtépve. Ezt én is kapkodva gyorsan húztam meg, kicsit megfeledkeztem magamról, megtéptem rendesen, pedig csak a keresztkulcsal húztam meg, csak valami máshol járt az eszem, és egy kicsit nagyobb erőt fejtettem ki, úgyhogy ezzel nem is bírtam meglazítani, még így a toldással is épp ott csak. Úgyhogy ezekre figyeljetek oda, és pedig ezt egy nappal ezelőtt lazítottam le. Viszont, hogyha úgy áll sokáig, akkor össze tud rohadni, és ha meg nincs megzsírozva, akkor meg pláne. Utána nekem meg nem kell a krovát használnom, mert meg vannak zsírozva a csavarok, tehát kézzel kibírom tekerni, ha már meg van lazítva, úgyhogy ezért nem teszem tönkre a rasni fejet. Én vigyázok ezekre, így majdnem örök élet. Viszont hát az egy-egy ilyen fej most már 20-30-40 ezer forint, hogyha ezt rendszeresen szétcseszed, mert nem cserélheted le ezeket a dolgokat, akkor ezzel mondjuk évente vehetsz egyet vagy kettőt, attól függ, milyen rendszerességgel szerelsz, tehát ezekre érdemes odafigyelni. Na hát ezzel búcsúzom, sziasztok!